Sziasztok! Rajzoljunk együtt dinót! Először rajzoljunk két kört egymás mellé. Ezek lesznek a szemei. Majd innen a szemétől egy görbevonalat húzunk idáig. Ezután ebből húzunk lefelé egy vonalat. Visszajövünk ide, és innen egy ívelt vonallal lejövünk körülbelül idáig. A nyakából húzunk egy hullámvonalat. És most ide rajzoljuk meg a lábait egymás mellé. Végül itt a farkát egy ívelt vonallal kössük össze a lábával. És most színezzük ki. Elkészültünk, ha tetszett, dobj egy lájkot és iratkozz fel a csatornára. Rajzoljunk együtt legközelebb is. Sziasztok!